Jó estét kívánok, köszöntöm a nézőket! A Vörös Hadsereg közel 70 évvel ezelőtt szabadította fel az auschwitzi koncentrációs tábort. Az ENSZ közgyűlése 2005 őszén ezt a napot a holokauszt nemzetközi emléknapjává nyilvánította. Hazánkban a vidéki zsidó hitközösségek közül a debreceni a legnagyobb. Vendégem Horovisz Tamás, a debreceni zsidó hitközösség elnöke. Elnök úr, önök hogyan készültek január 27-ére az emléknapra? Jó estét kívánok! Hát, mint minden évben mi is megemlékezünk erről az emléknapról, és sajnos van miről emlékezzünk. Debrecenben a háború előtt 12 000 zsidó élt, sajnos a háború után, a holokauszt után csak a fele közösség tért vissza, és újjáépítették a debreceni közösséget. Nagyon fontosnak tartjuk, hogy ezt az emléknapot megtartsuk, és hát emlékeztessünk arra, hogy soha nem fordulhasson elő a továbbiakban egy ilyen népirtó pusztítás. Említette a beszélgetésünk előtt, hogy egy nagyszabású projektre készülnek, ugye pont a 70. évforduló kapcsán. Igen, hát nagy örömünkre szolgál, hogy egy uniós pályázatot sikerült a hitközösségnek elnyerni. Ez egy turisztikai pályázat, egy zarándokút pályázat, melyben bemutatnánk a zsidóknak és nem zsidóknak egyaránt a régi zsidó értékeket, hagyományokat, a zsidó kultúrát, művészetet, és ebben nagy szerepe lenne a debreceni hitközösségnek. Két nagy pontja lenne az országban, Debrecen és Mát körzetében, és ez felölelne nagyon sok zsidó régi csodarabi sírhelyét, régi helyeket szeretnénk bemutatni, és hát ennek kapcsán is a pályázattal, illetve a debreceni önkormányzattal szeretnénk közösen létrehozni a Pásti utcai zsinagógánk sírkertjében egy holokauszt emlékművet, és reményeink szerint a 70 éves évfordulót már ennek környezetébe tudjuk a megemlékezést megtartani. Folytassuk a beszélgetésünket egy kis történeti visszatekintéssel a debreceni zsidóság kezdetétől napjainkig. A Debrecen városában nagyon meghatározó szerepet töltöttek be a zsidó emberek, mind a gazdaság, mind a kultúra területén nagyon jelentős szerepet játszottak. Mint már említettem, kb. 12 000 zsidó élt Debrecenben a háború előtt, és nagyon tevékenyen dolgoztak Debrecen városért, és nagyon jól együttműködtek a más közösségekkel, református egyházzal, katolikusokkal és minden egyházzal. Én azt gondolom, hogy példaértékű volt az együttélés, az együttműködés. Hát sajnos a háború az ezt a fajta helyzetet megváltoztatta, és a zsidó rétegből a debreceni zsidóságnak közel a fele elpusztult a háború során. Hát hazatértek a zsidók, akik újjáépítették a közösségüket. Debrecenben lehet azt mondani, hogy háború után is egy nagyon virágzó zsidó közösség jött létre. Elmondható, hogy egy ortodox és egy status quo közösség létrejött. Gyakorlatilag mind a két közösség működött, és nagyon szép létszámban aktívan a város részei voltak. Két zsinagógával, mind a két közösségnek volt egy zsinagógája, és aktív életet éltek ebben a városban. Hát sajnos ugye a későbbiek során a kivándorlás és a holokauszt utáni Izraelbe, majd Amerikába a zsidók elvándorlása a létszámot erősen lecsökkentette, de büszkén mondhatom, hogy ma is a debreceni zsidó hitközség az ország második hitközsége, a vidék legnagyobb hitközsége, és hát aktívan dolgozunk azért, hogy továbbra is fent tudjuk tartani közösségünket. Szám szerint ez mit jelent, hogy körülbelül akkor hányan is vannak? Hát szám szerint egy körülbelül 800 ezer főre tekintjük a közösségünket, ami Debrecen és Debrecen környéki zsidókból tevődik össze. Fiatalok hogyan tudják ápolni a hagyományokat, továbbadni a hagyományokat, illetve önök ebben hogyan tudnak nekik segíteni? Igen, ez egy nagyon fontos kérdés, ezért nagyon sokat próbálunk tenni, de még ezen a területén van tennivalónk és van munkánk. Elég sok fiatal a fővárosba elment, illetve külföldön a mai viszonyok között a munka lehetőségek szűkülése kapcsán elég sokan elmentek, de próbáljuk a fiatalokat is magunk köré vonzani, próbálunk olyan eseményeket, olyan rendezvényeket szervezni, amelyel a fiatalokat is be tudjuk vonni a hitközösség életébe. Hát itt ugye elsősorban sport és kulturális rendezvényekkel tudjuk őket a hitközségbe bevonzani. A fiatalok mellett mik azok, amik még a legfontosabbak az önök számára napjainkban? Nagyon fontos számunkra, hogy Debrecenben egy olyan hitközséget tudunk fenntartani,
ahol a zsidó vallás minden eleme, minden lehetősége kibontakozhat, és mindenki, aki a zsidó vallási hagyományok szerint akar élni, ezt megteheti. Ez egy nagyon egyedülálló a vidék tekintetében, mert csak ez Debrecenben adatik meg. Ha csak egy pár dolgot említek, ami nagyon fontos, hogy Debrecen rendelkezik rituális fürdővel, úgynevezett mikvével, ami gyakorlatilag a vidéken egyedülálló, és minden külföld és minden hazai vallásos ember ezt tudja használni. A hitközség működtet kóser konyhát, kóser étkezést. Ez is nagyon fontos, mert ugye aki a kóser étkezést akarja a külföldiek és a hazai viszonylatban megkapni, az Debrecenben megkaphatja. Nagyon fontos az számunkra, hogy Debrecenben 400 izraeli diák tanul a Debreceni Egyetemen, és ezeknek a diákoknak egy kis hazai viszonyokat tudunk varázsolni Debrecenbe. Büszkék vagyunk arra, hogy látogatják a zsinagógánkat, a kóser étkeztetést, és hát a mikvét is, amely fiatal akarja látogatni. És még egy nagyon fontos momentum a vallási életünk területén, hogy Debrecenben elmondhatjuk, hogy a zsidó vallási hagyományainak megfelelően reggel és este imádkozás folyik, ami nem egy egyszerű dolog, ugye, mert a zsidó vallás szerint megfelelő létszámmal lehet a imádkozásokat lebonyolítani. A fiatalok kapcsán már beszéltünk sportprogramokról, egyéb programokkal készülnek-e? Igen, a tavalyi évben elkezdtünk egy pár nyitott programot is a hitközség, a székházunk, illetve a zsinagógánk területén. Meghirdettük az úgynevezett nyitott ház programot, melyben szeretnénk, ha mindenki, aki érdeklődik és talán nem ismeri a zsidó vallást, a zsidó embereket betekinthetnek. Valljuk azt, hogy a mai viszonyok között sajnos az egyre előretörő rasszizmus és antiszemitizmus ellen az oktatás és nevelés és a párbeszéd nagyon fontos, ezért szeretnénk, hogyha mindenki megismerhetné, megláthatná és tudná, hogy a zsidó vallás milyen hagyományokkal és milyen kultúrával rendelkezik. Amikor a weblapjukat böngésztem készülve az interjúra, nő egyletről olvastam. Kik a tagjai? Azon túl persze, hogy hölgyek, de mit csinálnak? Mi a szerepük a hitközösség életében? Igen, ez egy nagyon speciális dolog a zsidó közösségben, az úgynevezett nőegylet létrehozása, amikor is ennek ugye régi időkre visszanyúló hagyománya van, amikor a zsidó hölgyek alkottak egy szervezetet, melynek alapvető feladata inkább egy szociális segítőháló volt, amelyben a betegeket, az elesetteket, a fiatalokat és az öregeket segítették, és ez szervezet formában működik. Hát reméljük, hogy még Debrecenben a hagyományoknak megfelelően hosszú ideig fog működni. Még a holokauszt emléknap kapcsán visszatérve egy kicsit a háborús időszakokra, van-e most olyan tagja a hitközösségnek, aki túlélte és még közöttünk van? Hogyne, hát nagyon sok holokauszt túlélőnk van a hitközösségben, nagyon sok olyan férfi és női tagunk van, akik még hál' Istennek az élők soraiba tudhatunk, és aktív tagjai a hitközségnek. Nagyon fontos az, hogy velük meglegyen a párbeszédünk, meglegyen az együttműködésünk, és folyamatosan próbáljuk azt is megoldani, hogy ezek a túlélők beszámoljanak az ott látottakról, ugye, meg megtapasztaltakról, mert hát sajnos valós képet akkor kapunk róla, hogyha a túlélőktől szerzük meg az információkat. Elnök úr, nagyon szépen köszönöm, hogy befáradt hozzánk, eredményes munkát kívánok Önöknek. Köszönöm szépen. A tévénézőknek pedig köszönjük a figyelmet, tartsanak velünk legközelebb is, viszontlátásra.